Wounded and tired, Ciri collapsed in the swamp. Some peasants found her and took her to the Baron, Velen's self-appointed ruler. The warlord took the young woman in, had her nursed back to health, and sent her on her way to Novigrad. Itt tart jelenleg a sztori, amihez legutóbb se nyúltunk hozzá, és ma se igazán fogunk hozzányúlni, mert csinálnunk kell a mellékküldetéseket, illetve a különféle kérdőjelek begyűjtését, mert a következő lépés a sztoriba már elzárna minket pár küldetéstől, és azt én meg nem akarom. Úgyhogy csináltunk ilyen kincskeresős küldetéseket, illetve kincsvadászatot, ugye összeszedtük a Griff iskola tervrajzokat például. Valamint. Lögtöstek itt a parasztok, hihetetlen. Valamint csináltunk egy megbízást is a végén. És itt van egyébként Witcher uraság, az Ál Witcher uraság, aki nyomatja az ásást, és aki még mindig átvert minket, mert nem vette le a medálját. Ott van rajta a Witcher medál. A Kamu Witcher. Úgyhogy ja, szerintem ez a térkép lesz számotokra igazán beszédes, mert itt jó pár dolog kiszürkült, ezen az útvonalon jártunk legutóbb, ezen az útvonalon, ott is voltunk fönt, és ezeket is itt megcsináltuk. Úgyhogy ma szerintem folytatjuk a kérdőjeleket, illetve azokat a küldetéseket, amik még Velenhez tartoznak. Nagyjából ennyi, srácok. Főküldetéssel tényleg nem akarok most haladni, mert nem akarom elzárni magam semmitől. Ja, még egy érdekes info. Amiatt, mert szeretnék nektek 100%-os Witcher 3 gameplayt adni, és kitaláltam idén, tehát nem a Witcher 3-os végigjátszásunk elején, hanem idén, hogy felolvasom a könyveket, amikben vannak néha trágár szavak, az írományokat, amikben vannak csúnya szavak. Sajnos emiatt se nem Twitch-en, nem családbarát a tartalom, se nem YouTube-on, és YouTube-on ez sokkal jobban érződik, mint itt a Twitch-em, mert míg a Twitch nem nagyon csinál ezzel semmit, a YouTube bevételtől foszt meg, mert a reklámozóknak, a hirdetőknek ez nem megfelelő. De én ezt vállaltam, a trágár szavak ugyanúgy fel lesznek olvasva, szerintem így autentikus egy Witcher gameplay. A többi rajtatok el, srácok. Na, most, hogy elmondtam a dolgokat, amik voltak és amik vannak, illetve lesznek, csináljunk kincsvadászatot. Illetve létszi, válaszoljatok akcinak. Geralt egy elhagyott szekérre bukkant. A közelben talált levél szerint értékes árut szállított. Úgy döntött, hát figyelmesen olvassa ezt a levelet, aztán pedig alaposan körülnéz. Juener, hát persze, hogy velünk lakhatsz. Miféle kérdés ez? Gyere, hozd az egész családod. Ide még nem ért el a háború. Van elegendő élelmünk. Az elmúlt hetekben kicsit pocakot is eresztettem. Szóval, ha elveszel némi sört és sonkát a számtól, valójában szívességet teszel. Már készítjük is az ágyadat. A padláson fogsz lakni, elég kényelmes ott, ha nem felejted lehúzni a fejed, amikor felmész a lépcsőn. Jó utat, Juener, hamarosan találkozunk. Macsk. Ezt úgy mondod, Gerépa, ezt úgy mondod, hogy készüljek fel Skellige-re, mint hogyha már nem játszottam volna végig egyszer. Köszi, ja, jó, köszi szépen. Köszi, hogy segítetek, srácok.
Most veszem észre, itt van egy könyv, srácok, a felszerelésünk oldalán. De jó. Na. Nem tudom, én valamit úgy felraknék, valami. Our modest fellowship expands. Praise the sun. Valami modot, hogy így tudjam mozogni a lovam, vagy nem tudom, értitek. Tehát, hogy így odaállok mellé, nyomogatom neki a mi az X-et, és így nem történik semmi. A Szemez, köszi szépen az ajándékot, a 84-et a csatornán. Köszi. Brrr, mondja Geralt. Meregjenek, srácok, a szvegek. Köszi szépen, hogy jajó 11. hónapját ezzel lehetővé tetted. Még azok is tudnak pergetni egyébként. Szia, Litarkán, akik nem feliratkozók. That's it, Roach. Na. Elvileg itt lesz valahol. Igen, már csak 100 lépés. Szevasz, Tomi. Tizennyolcas snackerek. Akik elszaladnak. Gyere! Gyertek! Hát ezek mennek el! Haló? Na végre! Na gyere! A 218-as snacker. Jó. És akkor itt van elvileg. Itt van valami. Na, sikerült. Bal szerencse. Kész. Nagyon jó ez a csapda, ugye? Nekem is nagyon tetszik. Jó. Vissza is szárunk Keszegre. És akkor nézzük a következő questet, ezzel gyorsan haladtunk. Vadász csizma, így van. Így van. Na, Griffi iskola fejlesztési tervrajzok, ugye ezek 18-as szinten lesznek majd nekünk elérhetők, de megkeressük őket, és ha meg lesz a 18-as szint, akkor majd le is tudjuk craftolni az összeset, remélhetőleg. Megvágtad a bal hüvelyk ujjad, az analógos ujjadat? Na bakker. Mi a barabbi gyógyulás neki, Gerépa? Ó. Hát, ahogy látom, srácok, el kell indulnunk lefelé. Ezek a kérdőjelek csak ránk várnak. Ezek a lenti kérdőjelek. Szia, Iron Storm. Jó. Hát akkor menjünk lefelé. Run, Roach. Yeah!
Az ott a magasban van, azt nézzétek. Hova mutatja azt a kérdőjelet? Ej, én is azt mondom, ej! Igen, ott van még a hajónk, ennél a hídnál akadt meg a hajónk. Aki emlékszik a legutóbbi streamből. Ennél a hídnál hagytuk ott a hajónkat. Place of power. Ja, ez valószínűleg place of power lesz, hogyha ilyen magasan van. Aha, megmarad a hajó. Doderász! Na. És miért nem vitt minket be ide a játék? Aha! Ti hárman vagytok, mi meg négyen? Nagy a zsákmány. Látsz itt szönyeket? Ha? Na tűnés, innen Witcher, nem kell ezt te ide! Nincsenek szönyek, ég veletek. Nem, nem. Az igazat megvalva látok pár szörnyeteket. Actually, I see a few monsters. Where? Dremi, a fejnébe is ostalál vagy, mint egy darab szalonna. Ránk érti. Mi hétköznapi népek vagyunk, te vagy a mutáns, te ragyavert torszülött. Hegyi becimborák! Nesztek! Anna. Gyertek! Láj, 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 láj! Gyertek! Kérem a következőt! Mohahaha! Hát itt konkrétan a jussát várta a vaják, így van. Ó! Oh. Itt tudtunk javítani, de jó. A középkori Sidious nagy úr. Hát nézzük már át ezt a helyet. Gyanús nekem. Jó, itt van köszörűkő is. Egy tányér. Hashtag ördögi kacaj. Itt semmi. Még be is tudunk akadni. Mi ez? Valheim? Na itt? Itt mi lesz? Vizes palack és paprika. Amúgy már egy csomó vizes palackom van. Törött gerebje. Itt voltak arcok, voltak tagok, és nem őriztek semmit. De csak egy proximity quest volt itt, azt ennyi. Sehol egy fat loot. Ez mondjuk elég érdekes. Ez a hulla ott az ablakba. Ezek ilyen fosztogatók voltak, tuti. Meg a játék végére minden kajából annyi volt, hogy nyithattam volna egy vegyes boltot. Az szép. Bácsi a rossz végének lépett a gerebjének, ja. Na, legalább egy kis rúna. Hát csak óvatosan azokkal a gerebjékkel. Na mindegy, hát akkor ez ennyi volt. Legalább most már tudjuk, hogy van itt egy ilyen, hogy a Toderász. Na. És akkor mennyire vagyunk messze? Hát amúgy nem vagyunk már messze innen. Azt néztem, hogy itt elindulunk, és kimegyünk balra. Már itt rögtön? Lehet, hogy már itt. Aha, már itt rögtön.
Hopp, hopp, hopp. Hopp, hopp. Akartam nézni valami modot amúgy erre a kamera állítgatásra, de még nem találtam semmit. Nekem amúgy gyanús ez a hely. Bejárat, nézzük csak. Egyet elkapott még mielőtt. A kereskedelmi út fantomja. Oh. Srácok. Hol volt, hol nem volt. Geralt elfogadott egy megbízást egy csapat menekültől. Nem tudom, hogy megsajnálta a szegény párjákat, vagy csak viselvére hajtotta valami kalandra, de akár így, akár úgy volt, megígérte, hogy megtalálja eltűnt társaikat, akik egy északnak tartó karavánnal indultak útnak. Minden jel arra mutatott, hogy egy fenevad rontott rájuk útközben. Gyanús ez a hely. Hát, ha már itt vagyok, akkor szedjük fel a gombákat. Szia, Nicikám. Igazából nem ide küld minket a quest. Én csak lejövök, mert érdekel, hogy mit rejt itt a barlang. De nem erre kell jönnünk. Boy, Creve. A szemed úgy csillog a sötétben, hogy először azt hittem, a gyík tart errefelé. Óriási volt, és ide nem fért be. A királyuk támadott. Important thing now is to get out of here. Will ye help, Master Witcher? Mi történt? Mondjátok el. Tell me what happened. Some traders hired us. Ilyen Kalmár felbérelt minket, hogy megvédjék őket az országúton. Aztán megkötözték őket. Ők a szükséges áldozatot, hogy tovább mehessenek és kereskedjenek. Wow. És a bestiának hagyták őket csaliként. Monsters must have learned by now that army supplies travel down this road. Oi, clever one, the lizard. Cut us off straight away. Left us to crawl in here. Akkor Tommy-ért találtuk meg a bejáratnál. Elbánok a szörnyel. Need to tend to the monster. Doubt I'll have to look far. Wyverns like to herd their prey towards their nests. We'll wait here. Wouldn't want to get in your way. Why? Király Vivern. Na mindjárt megnézzük a bejegyzést a Király Vivernről. Ez egy magas szintű quest, valószínűleg nem lesz egyszerű megcsinálni. De megpróbálkozunk vele, ha már itt vagyunk. Egyébként is itt van, srácok. Egy felszerelés. Egy vajákos felszerelés. Ó, tényleg. Aha, ott van, hatékonyan macska csizma. Igazatok van, elfelejtettem frissíteni a vicseres parancsokat a piros karddal kapcsolatban. Ez egy fekete ponti Antörnek és a titkárnőjének. Hát arra nem tudunk felmenni, ahogy látom. Felkeltem, miért pirosak? Nem, azt a felkeltő Witcher 3-ba fogom beletenni. Jó, sötét van. Javított el az asztalnál? Ez nem javítás.
az élezés, és az igazából nem javít, hanem csak egy buffot tesz rám. Tehát mind az armor javító csak egy buffot tesz rám, addig a fegyver javító is csak egy buffot tesz rám. Igazából ennyi. A 3D markereket hogy lehet beállítani? Nekem ez egy mod. Már ha arra gondolsz, hogy így nyomok egy ilyet, és akkor így mutatja, hogy mi merre van. Mit akarunk? Ja igen, olvasni. Azt mondja, hogy bestiárium. És nem a baziliszkusz, ott van. Pont amúgy egyel alatta. A vadász, aki ismeri a prédája szokásait és viselkedését, ritkán tér vissza a vadászatról üres kézzel. Ismerni a rengetegben az őscsapásokat, ki tudni a vaddisznók dagonyáit, ki ismerni, mikor bukkan fel üregéből a nyúl, ez már fél eredmény. Amit a legtöbb ember nem tud, hogy a szörnyek is birtokában vannak ilyesféle tudásnak. Például a veleni király Vivern megtanulta, hogy messziről kinézve a prédáját veszélyes az emberek szeme és nyilai elé kerülni. Ott valami üzenet kimaradt. Inkább az út mentén ollálkodva bevárta a hadi ellátmányszállítókat, így aztán olyan jól meghízott a sózott húson és a sörön, addig terebélyesedett, amíg jobban hasonlított egy igazi sárkányra, mint fajának más kisebb példányai. A Witcher így tudta, hogy ez a bestia erősebb és ellenállóbb, mint egy közönséges wyvern. Egyetlen csapása is halálos lehet, épp ezért ezt el kell kerülnie minden áron. Emellett bölcs dolognak tűnt a földre kényszeríteni szemszeriel vagy bombával, amikor fel akarna röppenni, hogy halálos zuhanással támadjon a magasból. Tehát arany oriolé, mékas és drakonidolaj, meg ard. Tehát mékas, drakoni olaj, arany, olé. Na nézzük. PS5-en ez offos. Ez így van, ez PS5-en offos. Nyert csak izén lehet csinálni. PC-n. Szia, Sammy! Sziasztok, skacó! Na, tehát akkor az olajoknál nekünk nincs... Ott van. Ellenállóvá tesz a mérgekkel szemben, semlegesíti a már a vérállamban levő mérgek hatását. Aha. Csinálhatunk ilyet. Tavasz, Konix. Hatékonyabb fecskénk is lehetne. Jó. Lehet neki kiváló aranyoriolét. Na. Hú, mennyi cucc van itt. Gyerek használta növeli az állóképesség regenerálódását a harc hátra jövő részére. Valószínűleg akkor kell nekünk majd egy ilyen. Egy vénséges lesipárlat. Ja, itt már hatékonyabb bombákat is amúgy tudnék csinálni. Jó. Amúgy tökre elfelejtettem, hogy amúgy drakonidolaj. Van-e drakonidolajunk? Vámpírolaj, mágikus lény, hibrid, kísértet, ogre, bestia, elátkozott, nekrofág. Akkor lehet, hogy nem tudunk ezek szerint drakoni dolajat csinálni. Azt mondja, hogy az nincs is ott. És gondolom ABC-ben van, ezért nem tanultuk még meg. Nem néztem még a Blood Origin-t. Szerettem volna, de még nem tartok ott. Az a terv. A villámfőzetet berakjuk oda. Jó.
És a hatékony fecskét pedig oda. Jó. Életerő regeneráció bent van. Ezt átváltjuk villámfőzetre. Pedig az arany orjól ére. F5. Rossz helyen nyomtam F5-öt. Na nézzük. Találd meg a Viven fészkét. Kettő szörnyfészek. Na most kéne elnyomni. Tettek. Jó, egy mínusz. Hú! Wasn't them that attacked those people. Igen, ez nem a egyik sem a király Viven volt. És elpusztítjuk már. Dragonid nest. Így van. Need to destroy it. Ezt is elpusztítjuk. Úgy bele is dobtam. Várj ki, míg a király Viven bekapja a csalit. Ott is van. De szép. Gyere ide. Ne köpködjél. Hoppá, elkezdtem a levegőt boxolni. Anna a téma. It's huge. It's huge. Royal Wyvern. Don't usually come this big. It's feasted plenty, I reckon. Attacking those traveling the road. What do they call ye, master? Hogy hívnak, mester? Geralt of Rivia. Geralt of Rivia. Lesz majd miről mesélnem a fiaimnak. Szia, élőlény. Ha úgy csinálod, szemelsz, hogy először leírod a parancsot,
és vagy egy különözetbe, vagy utána írod a mondandódat, akkor a parancs az már így végrehajtódik, tehát akkor nem kell kétszer parancsozni. Na! Zsír! Megöltük, srácok, a király Vivent. Eltünk vissza. Amúgy mennyire jók már a fények, basszus. Nagyon tetszik a játék. Köszi szépen, srácok, a helpet. Köszi. Mekkora cheat ez, amit lerakok a földre? Ez az alapja a jelenlegi buildemnek. Ja, vele kell beszélnünk, igaz? Üdv néked! Megtaláltam a barátaidat. I found your friends. I have spoken to them. They're too damn bad Tomil didn't make it. Here, take this. Thanks. Farewell. Kereskedelmi út fantomja, ne nézzünk. Nézzük, tudunk ezzel kapcsolatban valami érdekesen. ...290 korona. Phantom. Aha, jó. Nem, nincs semmi érdekessége ehhez a questhez. Azt akartam megnézni nektek, hogy van-e valami érdekesség. Jó, mehetünk oda tovább. Fogynak a kérdőjelek. Hogy hány óra kijátszani a játékot? Ez erre a kérdésre nagyon egyszerű a válasz. A How Long To Beat oldalán minden ilyen kérdésre válaszolnak neked. Go! Nem tudom amúgy. Nekem az első végig játszásom 100 óra körül volt. How Long To Beat-et tudom javasolni. És akkor ott minden játéknál megmondják, hogy melyik kategória mennyi. Mennyi a main story, mennyi a main story extrákkal, mennyi 100% volni egy játékot. Az elég hasznos oldal. Szerintem. Én legalábbis azt szoktam nézni, amikor így be akarom tájolni, hogy nagyjából milyen hosszú lesz egy-egy végijátszás. Jaja, ezt képzeld egyébként az Xboxos új alkalmazásba. Ezt így... Na. Xboxos alkalmazásba ezt bele is rakták, ezt a How Long To Beat-et. És akkor ott írja egyébként, hogy melyik kategória, mennyi időt vesz igénybe. Sajnos távol vannak az ellenfelek. Ever fight a Witcher? Az igen, miért tauntolt Geralt? Azért láttátok, hogy lövi a levegőt, mert hogy semlegesíti a nyilvesszőket amúgy ez, amit lerakok a földre. A villámszólás alapróna? Aha. Ez az alternatív jele az Irdennek. Ugye ez az alap. Ez. Ez pedig az alternatív. Én se találkoztam még ezzel. Csak kíváncsi voltam, hogy ez mit tud, és akkor így...
annyira megtetszett, hogy úgy néz ki, hogy akkor ez a varázslós build ilyen érdemes lesz, mert amúgy rohadt jó. Hát az a helyzet, hogy még így is a legtöbb elemi ellen vagy az ezüst, vagy az acél karda jó. Tehát, hogy nem mindenki ellen jó egyetlen egy varázslat. Mindenki ellen a karda jó. De ez olyan jól néz ki. Meg ez egy plusz dolog a kard mellett, mert hogy ezt így leteszem, az csinálja a dolgokat. Én meg mindent tudok csinálni mellette. Hát az meg haba tortán, hogy hogyha lőnek rád az íjászok, azt ennek a cusznak a hatókörébe vagy, akkor az összes íjat semlegesíti. Nekem az előző végigjátszásom ilyen nagyon ilyen kardos build volt, azt nem mondom, akik esetleg látták az előzőt, mind a 10 ember, vagy mind a 20 ember, az biztos unná, hogy megint kardozik a Ienter, meg egyébként kb. Mindenki karddal játsz a végig elsőre. Mondom, akkor legyen már valami más. Szóval ezt ilyen varázslós, alkemis buildnek szánom. Hát az alkemi azért, mert az elég jól tudja majd boostolni a jelerősséget, meg ilyenek. Ja, a legtöbb varázslós build az ignis vagy árdos. Igen, igen. Aha, igen, ez Griff Grandmaster lesz. Én karddal játszom 5. alkalommal is. A klasszikus. Az árnak az az alternatívja, azt hiszem, hogy körbelő. Tehát, hogy nem csak magad elélősz, hanem 360-asba lő. De még nem próbáltam. Ott van, hogy adott sugarú körön belül minden ellenfélre hat. Hát ugye a pajzsnak meg az az alternatívja, hogy aktív a pajzs, tehát ameddig nyomod, addig fent van. Miért rúgott a ló? Azt nézem, aha, oda kell mennünk. Egyébként most ami a célunk, nem az, hogy Skellige-re menjünk, hiába írja ki azt a játék, az az első fő küldetésünk, de nem arra fogom menni. Az, hogy Griff... Hoppá, egy vízibanya. Griff upgrade-eket találjunk. Na hát, ez... Griff upgrade-eket találjunk. Na gyere, vízibanya! A szelídítő. Gyerek eszek, mert benne állsz a méregben. Sajnos legutóbb nem frissítettem, a tegnapi stream után nem frissítettem a Witcher 3 listát, mert este fáradt voltam, amikor a vodokat intéztem. Na. Valahova ide kell jönni. Azt ugye tudjuk, hogy az ott egy olyan helyen van, ami elérhetetlen. Viszont ezeket talán még meg lehet csinálni. Ott van egy quest, egy hirdetőtábla, és lehet, hogy amúgy... menjünk inkább a hirdetőtáblához.
Mert ott lesz questünk is. Fú, ez a hely. Go, go. Ez kegyetlen. Majd kell egyet meditálnunk, mert nagyon fogyóban vannak a... a potik. Mindjárt lemegyünk. Nézzük meg ezt az utat. Hát, ha ez jó lesz nekünk. Aha. Szerintem ez az út arra visz. Üdv mindenkinek, srácok. Haló, haló. A nyugalom háza. Nilfgaard központi hadsereg tábora. Hey you, halt. Geralt of Rivia, correct? You were in White Orchard recently. Near Vizima. Voltunk. Mm-hmm. Charming village, if you don't mind rotting corpses. There'd have been one more if not for you. Lena. A főzetünknek köszönhetően Léna túlélte. Ja, ők jártak össze. Ők jártak össze, ők voltak a szerelmesek. That night, when the Griffin attacked her, she was on her way to meet me in the woods near the garrison. Olyan fura, hogy ennyire hangos a zene, miközben beszél a csávó. Szar hely egy randevúra. Lousy spot for a romantic encounter. If the Griffin hadn't gotten her, something else would have. I know. But I could only ever get away between watches. Those woods, they were close. Listen. Lena. Lena nem gyógyult meg teljesen. Nem szólal meg, senki se ismer meg. És átalossza a nap nagy részét. She says nothing. Recognizes no one, sleeps most of the day. I warned Tamira. Witcher potions have powerful, usually permanent side effects. Egy varázsló segített rajta, mert a Witcher főzet nagyon erős volt. Maybe a mage could. I don't know whether to thank you or curse you for not letting her die with dignity. Trust me, the choice I had to make was harder. És itt van valami questünk. Mindjárt meg is nézem, csak olyan, mintha a textúra a minőség már megillent lenne. Egy pillanat. Nem, pedig fel van rakva. Jó. Aha, ő adja a questet. Messziről jöttem, és én a fiamat keresem. A Nazairi lovasságnál szolgál. Meg kell találnom, egyszerűen muszáj. I'm not one of your soldiers. This is good. Our army refused to help. Nem segít neki a sereg, hogy megtalálják a gyerekét. I will ask a rock troll if required. Interesting train of thought, man. Miért jöttél ide? Why did you decide to look for your son now? Leveleket írt nekem meg a menyasszonyának. Hetente mindig jött a posta, aztán elmaradt. A fiad lehet, hogy már halott. Nem minden katona tér haza a háborúból.
my husband fell at Brenna. But I had his body brought home to Nilfgaard. A férje is csatába halt meg, de hazahozatták a testét, és a fiával is ezt megtenni, ha muszáj. A pénz nem akadály, hoppá. Hát akkor... Akkor ilyet a 2000 korona. Tudtam, hogy Geráltnak lehet gyereke? Nem. Nem tudtam. Én úgy tudtam, hogy a Witcherek meddők. És úgy tudtam, hogy ez Geráltra is igaz. Hogy néz ki? What's your son look like? Unlike others, easily distinguished. Nem olyan, mint a többiek, könnyű észrevenni. Vörös hajú. A red-haired Nilfgaardian. Vörös hajú Nilfgaardi. Az apja Magturgáról származott, és ott világos bőrűek élnek. May I count on your help? Átnevezteted magad? Celebani Po. Na, hogy. Hát persze, hogy segítünk, hát azt mondtad, hogy rengeteg pénzed van. You will not regret it. There is nothing I would not do for Herodobirth. Remember this. I'll ask around, see if I can learn something. My servant strove to do the same. He drank with the soldiery in the mess. Senkivel se találkozott a szolgája a fia századából, mint hogyha nem is létezett volna. És szerinte a szállásmester lerázza őt. Na, beszélj a szállásmesterrel a nemes asszony fiáról. Mindjárt, akkor ezt meg is nézzük. A Nilfgaardi tábor közelében Geralt a távoli Nazairból származó nemes asszonnyal futott össze. Azért utazott a frontra, hogy megtalálja a fiát, egy katonát. Aggódott, mert a fia gyakran írt neki, de egyszerre a levelek elmaradtak. A táborban senki sem tudta, mi történt vele, de a nő nem hitte el, hogy tényleg nem tudják. Jutalmat kínált Geraltnak, ha kideríti az igazságot. Na. Kell nekünk először is a boltos. Ezt nem tudtam szerint. Hogy Geráltnak le egy gyereke. Ennyire nem vagyok benne ezek szerint. Oké. Hát a jelerősség 700 hetet ér. Gondolom, hogyha én akarnám eladni, akkor az már nem ér annyit. Ja, hát konkrétan 56 ér adom el azt, ami amúgy 440-et ér. Már a 160 pénz van, úgyhogy kicsit fosszuk le. Mennyit ér? 118-at? Akkor lehet ezt kellett volna eladni neki. Ja, persze, függ attól, hogy kinél mennyit tudok eladni, persze. Csak vicces, hogy egy cuccot, amit ő 443%-os haszonnal árul, azt én 13-mal tudnám neki eladni. Durvák ezek a különbségek. The Emperor shall guide us. What? Már akkor vele is beszéltünk. És ahogy látjátok, nála már adtunk el cuccokat. Jó? So long. So long. Na, és itt van még egy vendor. Buying or just perusing? Jó. Show me what you've got on offer. Jó, vele is már dumáltunk. Ja, úgy néz ki, hogy ide raktak a világ végére ugyanolyan vendorokat, mint hogy különböző vendorokat, akik ilyen gagyi vendorok. Azt mondta, hogy Tukán. Véletlenül adsz egy kardot, lehet akkor én újra betölteném a mentést.
And Medetta, Estrat Esenovigar. Hirdető tábla. Na ezért jöttünk. Intelem a vészmadaraknak. Hadd emlékeztetek mindenkit, hogy a harci szellemet romboló rémhírek terjesztése büntetendő cselekmény. Emir Vár Emrejsz császár személyének és politikájának vokális kritikája, megkorbácsolást, a függelem sértésre és zendülésre való bújtogatás halálbüntetést von maga után. Rendelet küldi Vatier de Ridő. Kapja a főparancsnokság. Minden katonának a temeri partizánokat háborgatni tilos. Visszajutni csak önvédelemből lehet. Redánia az igazi ellenségünk. Jelen parancs megtagadóit a hadviselési kódex 3. szakaszának 10. pontja szerint büntetés sújtja. Beretva hol mit vennék? Minőséges beretva készletre van szükségem, az ár másodlagos. Lelevin közkatona hagyatékának árverése. Minek utána őrhelye elhagyásáért 50 korbácsütés méretet rá, Leverlin közkatona elhálozott. Hátrahagyott holmiai úgy, mint könyv közös beszéd kezdőknek címmel, barna dohányzacskó üres, asszonyt formázó üveges hátú ezüstmedál, benne hajtincs, fésű elefántcsontból faragott, árverésre bocsátatnak. Cukorfalat kerestetik. Véletlenül hozzám került egy levél, amit valaki másnak szántak. A borítékját már elhánytam, a szöveg azzal indult, hogy én legédesebb cukorfalatom. És úgy végződik, hogy a te szerető kis libád. Cukorfalat. Jelentkezz Gwen Frevi őrmesternél. Hirdetmény eltűnt katonákról. Őcsázári felsége Emir van Emrejsz szolgáltába álló katonák tűntek el kötelességük teljesítése közben. Jutalom jár annak, aki segít megtalálni őket. Bővebb információért keressétek a központi hadseregtábornokának szállásmesterét. Jó. Az eltűnt járőr, kaptunk is egy ilyen questet. Na itt a szállásmester, Egebracht szállásmester. Who are you? Why do you sniff around here? Looking for work. Wait. Várjunk csak, két kard, különös szemek, Witcher vagy? Is that so? Geralt of Rivia. I have not heard the name, but you will find work here, this I know. Nem hallott még rólunk. Hát akkor kártyázzunk. Természetesen 10-ért. Been a while since I played cards with a subject of His Imperial Majesty. Game of Gwent. Let's lay him down. Na, unalmas volt már ez a zene. Hát, ez elég szarkéz. Jó, egy kérát azt úgy cserél. Hát, nem lett jobb. Most az első sorban vagyunk erősek. Nincsenek álcalapjaink. Már nincsen álcánk, se kémlapunk, sajnos. A legalapabb vezért használom, ami a távolságiakat redukálja egyre, mármint a támadási értéküket. Na basszus, neki meg van tálere. Szomorú. Szomorú, ez nagyon szomorú. Fain szörpaklén? Lehet, hogy kéne amúgy. Én ilyen kémes Nilfgaardit akarok majd összerakni. Az igen. Hát ez...
Ez szerintem szívás. Jézusom, hát teli van kémmel. Ezt akkor el is fogja engedni? Na jó, hát akkor... Én elengedem. Ezt szerintem buktuk amúgy. Ez nagyon rossz, ez borzalmas kéz volt. Ez borzalmas kéz volt. Szevasz Isten. Az ő vezére az mit tud csinálni? Most jött az időhúzás. Tehát ő napsugarakat csinált. Jó, hát akkor mi meghozzuk a vezérkártyánkat. Ujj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 
Jó. Scarrow-t lerakni. Jó, ezt meg akkor el kell engedni. Ezt el kell engedni. Három lapja van. Az jó, mondjuk elnyomott egy perzselést. Ne szíves, hogy nincs már egységlapja. Ugye lerak egy tízest, figyelj. Csap ki a tízesedet! Ez komoly. Ez komoly, úgy jött át a harmadik körben, hogy nem volt egységlapja. Tavar Eggebracht. Na, kaptunk 20 koronát, hát nem gondoltam, hogy ezt megnyerjük. Dermesztő fagy, hát ez nagyszerű. Greetings, quartermaster. Honor and glory, Geralt. How can I help? Hadd látom, mit árulsz. Ez komoly. Komoly dolgokat tárul, szállásmester uraság. Igen, a nadrágját árulja. Mi ez? Kábaság okozásának esélye. Na hát akkor eladunk 9-et. Lenullóztuk így legalább. Régóta vagy itt? You look tired, quartermaster. Been stationed here long? Too long. But the day will come when the Emperor's banner will fly first over Novigrad, then over Tretigov. We will all go home. A szép elképzelés. Találkoztam egy fiát kereső asszonnyal. Ran into a woman, Nilfgaardian, who's looking for her son. I knew this one was stubborn. Tudtam, hogy nyakas egy fehér nép lesz. Azt nem számított, hogy felfogad egy vicsát. What if all Nilfgaard's mothers came to find their sons? Can you imagine? Only met one and promised to help her. I'm to reveal our troop movements to some Nordling. Hát, azt mondja, én meg majd elárulom a csapataink mozgását egy északinak. Mondd el, mit tudsz. Now focus and tell me everything you know. Yes, I will. Nem fizetünk. Red-haired Welder, Azeri Cavalry. A short time ago, he and his company sought to desert. I ordered them pursued. We caught some in the swamp, not far from here.
Others managed to mocsárba kapták el őket. What happened to them? We hanged them. Wartime rules. But I cannot say the red-haired boy was among them. You're an Nilfgaardian officer. Expected you to be more conscientious. If I had reported that any had fled, I would have had to pursue them. I've neither the time nor the resources. So I wrote that all. Azt jelentette, hogy mind meghalt, mert hogy szerintem nem úszák meg a mocsarat. Jó. Vérségi kötelékek. Na. Megnézzük, srácok, hogy merre vezet minket ez a quest. Aha, oda. És itt kaptunk pár kérdőjelet is közben. Ó, nem is csak párat, azt nézzétek. De király ez a zene? De jó ez a zene? Ja, velük beszélgettünk, jó. Hogy pengeti. Ez most olyan, mintha meghekkelték volna a Witcher zenémet, és valaki itt random Witcher zenéket gitározna a fülembe. Már megjavult. Ez a tábori muzsikus meghekkelte a wifi-met. Na, vannak itt gúlok. Amúgy jó volt, de egyszer csak nem hallottunk még ilyet. Mármint, hogy én nem hallottam még ezeket. A számokat. Még vannak. Gyere ide. Jó. Ott van amúgy. Ott van vörös hajú. Red hair. Probably him. Need to find something else to know for sure. Zsure? Na várjál. Fled into the swamp. Elmenekült a mocsárban. Hát igen, ott van. Na, ott van. Letter to his mother. Least I can do is get it to her, but that's it. Édesanyám, lehet, hogy ez az utolsó levelem. A szívemet bánat nyomja, mert nagy szégyent hoztam a családunkra. Cserben hagytam a bajtársaimat. Az igazság óráján a bátorság cserben hagyott. Nem kérek megbocsájtást, mert nem is érdemlem. Csak annyit kérek, imádkozzatok értem. Éljetek jó egészségben. Há. Ez gyors volt. Mizuiri. Megy a meló? Jó melózás itt. Neked is és a többieknek is, akik csapatják. Itt a Nilfgaardi táborban vannak ezek a fura zenék amúgy. Hoho, a Rivi. Hoho, a Riv Geralt. My son, were you able to learn anything? I was. I wish to know the truth. Legyen édes, legyen keserű, de tudni akarom. I wish to know.
Your son is dead. How did it happen? Elszökött és elkapták. He deserted. Was caught and hanged. Lies! Hazudsz! Found him hanging next to others. Notice posted on the tree was clear. I do not believe you. A fiam nem My volt gyáva. Was no coward. Believe what you will. Found a letter on him, addressed to you. Mother, this may well be the last time I write. In all my letters I have lied. Forgive me. I am no hero. I take no pleasure in killing Nordlings. This place is a nightmare. I have borne it until now. I can bear it no longer. Nemrég azt parancsolták, hogy foglyokat öljünk le. Tudod, te milyen vétel embereket megölni? I must flee this place. Darling child, forever, you have found him for me. Your payment. Take it. Vérségi kötelék. 50 koronám. Na nézzük, srácok, nagyon kíváncsi vagyok, hogy ezzel a küldetéssel kapcsolatban van-e valami érdekesség. Gyere, megnézzük. Na. Jó, betöltött a sok reklám. Azt mondja, mindegy, hogy mit válaszolunk, 10 XP 50 arany üti a markunkat. És amikor beszélünk, ezelőtt a küldetés előtt megcsináljuk azt a kontraktot, amit a tábláról vettünk föl, akkor úgy fogunk tudni beszélni a szállásmesterrel, hogy amikor elmondjuk neki, hogy van ez a nő, akkor közvetlen lesz és rögtön segít, nem kell se axit használni, se 150 goldot költeni. Nyilván, hogyha nem költünk pénzt, vagy nem használunk axit, akkor nem kapunk érte tapasztalati pontot, de a kontrakttal skippelhető egy lépés. Tök jó. Wow. Tök jó. Igen, 50 koronát adott, de azt mondta, hogy a pénz nem számít. Ja, ennyi. Na. Megyünk tovább. Ja igen, amit akartam, karakter. És akkor most már maxos lesz a túltöltött rúnánk. Másodpercenként 30 HP-t veszít az enemy az Irden alatt. És gyors, még gyorsabb lesz az állóképesség regeneráció. Ja, rossz hírért nem akart fizetni, így van. Na, én továbbra is kijelölöm ezt a kincsvadászat griffiskola felszerelés fejlesztési tervezők második részt. És ez elvileg itt van hozzánk közel, aha. Úgyhogy azt fogjuk csinálni, hogy várjunk. Ez a küldi, amit felvettünk. Ez egy megbízás lesz, ez egy kontrakt lesz. Méghozzá melyik kontraktot is nézzük amúgy? Hú, úgy hívják, hogy Patron Gone Missing. Az eltűnt járőr. Aha, ez az. Akik elhagyják a jártutat Velen lávvidékén, ritkán érik meg, hogy kiavítsák a hibájukat. Még a központi hadseregtestnél állomásozó népgári katonák is időnként nyom nélkül eltűntek az ingoványban. Miután azonban újabb járőrök tűntek el, a tábor szállásmestere felhívást tett közzé bárkinek, aki hajlandó arra, hogy felkutassa és visszahozza a járőröket,
vagy ha ez lehetetlen, legalább kideríti a sorsukat. Na, ezt fogjuk most csinálni. Hogyha ezt a questet megcsináljuk még a bérségi kötelék előtt, akkor a szárásmester barátságos lesz velünk. Az új Netflixes armor érdem boostot ad? Nem. Az nem azt csinálja, az alkem is. Nem tudom, hogy meg tudom-e mutatni. Az alkemivel működik jól, a főzetekkel. Az ilyen főzetes set. Hogyha az elfeledett farkas setre gondolsz. Stingy. Beszélj a megbízóval. Itt a szállásmester. Greetings, quartermaster. Honor and glory, Geralt. How can I help? Munkát keresek. Found your notice. Ah, yes. You witchers are said to be excellent trackers. If this is true, you may indeed be able to aid me. Some days ago, I sent a unit of scouts to the wood across the lake. None has returned. Felderítőket küldött, és egyik se jött vissza. I will pay you well. As it stands in the notice and not nem fog more, többet fizetni, mert a könyvelésbe is rendnek kell lennie. Hát én a set bónuszról beszéltem, Stingy. Hogy az alkem is az elfeledett farkas set. Én alkémiás dolgokkal működik jól együtt. Ha majd legközelebb Kovácsnál leszek, akkor megmutatom. Csak szóljatok rám. Miért mentek az erdőbe? Volt különösebb oka? Why'd your men go to the woods? Any specific reason? None. A patrol, as the code ordains. Csak őrjárat. Mi van, ha hallottak? Local peasants don't exactly see you as liberators. Say what you mean, Witcher. Small unit, isolated area. Might have gone at your men. Az embereit le is rohadták vasvilággal. Cut down a unit of Imperial scouts. What else? Perhaps a dragon ate them. Esse blöd jok. Szerinte sutyók nem tudják el levágni a császári felderítő egységet. Fine, I'll look into it. Nézünk. Begin your search across the lake, where we saw them cross. And good luck, Witcher. Good luck, Witcher. Jó, messzire kell mennem. Nézzek, és keszeget beszvónolta oda a távolba, hát persze, hogy nem fog ide jönni hozzám. Hol jó zene? Alszik a muzsikus éppen. Merre kell menni? Ó, hát persze, hát akkor először a jobb oldali kérdőjel. Come on, Roach. Általában nehéz a felszállás, Konix, mert spamelem ezerrel a felszállás gombot, de az nem így működik. Oda megyek, megnyomom, az se. Én meg nyomogatom, és az nem működik. A Witcherek azok emberek. Annyi, hogy néha voltak, volt család, aki lemondott a gyerekéről, ugye odaadta a Witchereknek, és a Witcherek meg átalakították a rituáléjukkal. Mutánsokká. Witcherekké. Van, aki lemondott, valaki meg idézőjelesen lemondott. Az a helyzet. Hoppá. Így van, most van előzmény sorozat, igen. Ó!
kérme egy legendás cucc. És itt van Szaló. Itt vannak ezek a jelek, amiket látunk egy barlangban is. Mik amúgy ezek a jelek? Mármint, hogy így... Ez micsoda, srácok? Kutya, oktopusz, fecske, ló, ez micsoda? Miért rajzoltak ilyet az emberek? Érden és Ard Intensity van a farkas forgott embe, komolyan. Na, azt majd megnézem. Ja, hogy ez nem a set bónusz. Ja, én csak a set bónuszt néztem. Én csak a set bónuszt néztem. Az alapstatokat nem is néztem. Na, azokat akkor majd megnézem. Köszi, hogy szóltál amúgy. Stingy. Hát az biztos, hogy régebben sokkal morbidabb volt a Witcherré válás. Most már így Geralték idejében sokkal barátságosabb. De Geralték idejében nem is nagyon van utánpótlás. Az árdot használod, mikor érdel nem van rakva, akkor ilyen maga alá löki az árdot, és ahhoz a sebzést osz ki minden irányba. Az csak akkor van, Stingy, hogyha az árdnak a... hogy hívják, nyomod? Alternatív változatát. Az árd alternatív az olyan, hogy maga köré nyomja az árdot. Hát azért barátságos, mert nem csinálják. Igen. De mégis akkor szükségben. Kihalóban vannak a Witcherek Geralték idejében. Rejtett kincs, megy az F-öt. Jézus! Ez egy pokolfajzat, nem? A csumi! Hoppá, elnyomtam két potit. De jól néz ki. Jó, szerencsére a csapdába benne maradt. Igen, elnyomtam véletlenül két potit, mert ugye úgy kell váltani itt kontrollerrel, hogy hosszan nyomod, és én meg megnyomtam kétszer a potit. Ittam kettő gyógyító potit. De feleslegesen, mert nem volt olyan erősítőm. Na mi van, kedves apuka? Kirúgtál minket a családi földbirtokról? A kisebbik fiad semmire kell, a kisebbik fiait semmire kellők, akik legfeljebb ha egy tál zapkását érdemelnek, és mindenedet Joeflerre fogod hagyni, mi meg boldoguljunk a magunk módján, ahogy tudunk? Hát elmentünk, apuka, elmentünk, és most már saját földünk van. Persze lehet, hogy csak egy kisebb domb,
ami kiemelkedik a mocsárból néhány fával és cserével. Itt nem terem meg a gabona, de nem bánjuk. Nem volt keresni valónk a mezőn, szóval úgy tűnik, mi már sosem fogunk kapát vagy gerebét a kezünkbe. Mit kérdezel, apuka? Hogyan akarunk megélni? Elmondom. Sosem kaptunk semmi jóságot a földjeinktől, úgy döntöttünk hát, hogy viszonozzuk ezt a szívességet. Vagy megadják, amit akarunk, vagy úgy végzik, mint te, apukam, és a te és a drágalátos Joffler-ed késsel a bordáik között. Jó. Hát ez lett volna a tippem, az első tippem. Tehát oda kell bemennünk. És amúgy, mintha kaptam volna a kulcsot. Ugye kaptam kulcsot? Ó, oh. Oké. Ja, nem volt mindegy, hogy hogy nézzünk rá az ajtóra. Remek mívű ezüst farkaskard. Na, még ilyet is találtunk. Mindjárt megyünk tovább. Come on. Na. Jó, jó fele megyünk, jó fele megyünk. Ez a felszállás fura? Ja, fura. De amúgy lehet, hogy az egy mod miatt fura, a felszállás. A lovaglás olyan fura, de lehet, hogy egy mód miatt. Nem tudom. Slower. Okay. Szia, Balog, szevasztok, srácok. Footprints. Vízmanyomok, de mezítlábasok is. Fura. Strange. Need to follow these deeper into the woods. Követni kell ezeket beljebb az erdőbe. Nilfgaardiak táboroztak itt, sietősen távoztak. Footprints. Na. But also some bare feet. Strange. Nincs repair kitem a fegyverhez, de van. Van. Nilfgaardian prints again. Megint Nilfgaardi lábnyomok. Erre mentek. Kísérve egy csoport mezítlábas földművelőt. Vagy fordítva volt? Jó. Aha. Nilfgaardian prints again. Came this way escorting a group of barefoot peasants. What's that stench? Mi ez a bűz? Na. Bodies strangely furcsa pozban hever a tetem. Ezt megmérgezték. Nilfgaardian prince again. Came this way escorting a group of barefoot peasants. Or was it the other way around? Na gyere, Vivern! Vivan! Vivan, Vivern!
GG easy. És ha már amúgy itt vagyunk. Itt kéne, hogy legyen valahol. Ez. Valahol itt, aha. Piros kardos, kardjavítós írásokat nyugodtan megválaszolhatjátok, srácok. Something heavy was dragged through. Valami nehezet vonszoltak erre hullákat? Talán jó lenne itt körülnézni. Ghoul's nest. Ghoul fészek. Se egyenruha, se csizma. Egyértelműen nem Nilfgaardi katona. Valaki a közeli faluból? No uniform, no boots. Clearly not a Nilfgaardian soldier. Someone from the village nearby. No uniform, no boots. Jó, jó, gerált. Clearly not a Nilfgaardian soldier. Someone from the village nearby. Na. Ezért jöttünk egyébként. Szóval itt volt ez a barlang, ezt meg lehetett volna találni még a Wyvern előtt. Mielőtt még a Wyvernhez mentünk volna. Ha minden igaz. Jó, és akkor most megyünk visszafelé. És nem ezen a küldin, hanem egy Witcher megbízáson keresztül. Szia, Skodi mester! Come on, Roach. Utolsó előtti nehézsége nyomó a játékot, és úgy vagyok vele, hogyha valamelyik ellenfél megszorongat, ha valamelyik ellenfél ellen majd szívás lesz harcolni, akkor majd felkészülök el rendesen, azon kívül, hogy általában minden elleminek a kis bestiáriumos bejegyzését elolvassuk, mert amúgy azok tök érdekesek. De nem jegyzem meg, hogy melyik szörny ellen mit kell használni. Halló? Egy kicsit eltévedt a GPS. Nem New Game Plus. Ez egy friss mentés, vadonat új mentés. Greetings, quartermaster. Honor and glory, Geralt. Becsület és dicsőség, Geralt. Miben segíthetek? Megtaláltam az embereidet. Found your soldiers, meaning their bodies. Female wyvern killed them. They wandered into her hunting ground. A wyvern? Ludapest. Budapest, azt mondta. Discovered something else. You didn't send those boys out to scout. That was a death squad. Ez egy halálosztag volt. Let some Redanian prisoners out there. Executed them. War is like this. Ilyen a háború, aki veszít, meghal. Milyen apró cím? Hát, amilyen a leírásom. Ott van minden info. Előbb-utóbb valaki kérdezősködik majd ezekről a rabokról. Those men haven't been forgotten. Someone will come asking about them. In Nilfgaard, any soldier who is taken prisoner is as if dead. Nilfgaardiak minden fogságba esett katonát halottnak tekintenek. Before Seovin. I wager the great sun will fly upon banners above Redania's capital.
Nem kell a mocskos jutalmad. Egy pillanat, srácok. Pillanat. Kíváncsi vagyok, hogy melyik mi. Na hát az van, hogy ha elfogadjuk a fizetséget, akkor kapunk 10 XP-t és 50 koronát, hogyha nem fogadjuk el, akkor akkor meg 35 XP-t. Ja, és ezután van az, hogyha csináljuk azt a véres vagy vérségi köteléket, akkor a szállásmester segít nekünk. Hát... 10 XP... 10 XP az nagyjából semmi, 50 korona meg... Legyen az XP. Úgyhogy nem kell a mocskos utalmad. I don't want your coin. Dead men buried in the woods, you are offended? They died honorably. Soldiers who let themselves be captured can happen. Here in Velen, hunger is our greatest foe. Mit adtam volna enni azoknak a raboknak? Füvet és sarat? Irgalmas cselekedet volt. It was an act of mercy. You're a murderer, plain and simple. I am an imperial quartermaster. Császár és szállásmester vagyunk, és végeztünk, Witcher. Egy XP-t kaptunk. Egyetlen egy XP-t. Oké. Okay. Tehát az XP-t választottam, és egyet kaptunk. Oké. Oké. Na jó, hát akkor ezzel itt végeztünk. Azért előtte megmutatom, hogy hova spónolta be Keszeget a játék. Szegény kiteri a lábát mindjárt. Tudnél a szintet, akkor az nem ad a XP-t. Ja. Nem néztem, hogy ez 7-es. A pénzt azt megkapom. Abban nem kapok kevesebben. Nézzük a további utat. Igazából oda kéne eljutnunk. És az odajutás az nem ezen a rész, tehát hogy nem ezen a részen van, mert itt egy nagy hegyünk van. Come on, Roach. Nagyon jók a kérdések, Stingy. Nagyon jó, már írom is a listába. Nem New Game Plus, tudok a piros kardról, direkt nem javítom meg. És nincs ellenség felskálázás, már fel is írtam. Ezeket is bele kell írni majd. Nagyon fura irányt mutat. Én követem a GPS, srácok. Azt mondja, menjünk át a falon. Szerintetek ez legit? Köszi szépen amúgy, Liderdi, a támogatásodat. Faster. Én nem tudom. GPS miért mond ilyet, hogy menjünk át a falon? Egy kicsit előrébb megyünk, hátha. Nem, amúgy ezek tényleg jó kérdések, mert erre nem gondoltam, hogy ezt is meg kell válaszolja majd a parancs. Vagy ti a parancsal. Mikor gyűjtöd össze a medveszetet? Hát, hogyha éppen azt a küldetést csináljuk, akkor összegyűjtjük a medveszetet. De perpil nem érdekel a medveszet. Nazdarovje. Nagyon kíváncsi vagyok, hogy a GPS merre visz minket.
Itt már például vannak kérdőjelek? Aha, lesznek. Hát, hogyha erre visz minket, akkor én azt bejelölöm. Come on, Roach. Igazából azt nézzük, hogy régebbi questekkel kapcsolatban jobb lenne az ellenség felskálázása, akkor lehet, hogy be kéne nyomni. Nem tudom. Majd lehet, hogy adunk neki egy streamet, ahol benyomott felskálázással játszunk. Ez kapcsolgatható. Elhittem. You'll never learn. Horsan, azt mondja. Horsan, mit csinálsz ott? Na milyen Horsan? Haló? Tessék. Vigyázz, Konix, ezzel a kérdéssel timeout adni akarna. Ne dőj be. Ne dőj be neki. Ez egy becsapós kérdés. Egy becsapós kérdés nem volt. Melyik is a legnehezebb küldetés, srácok? És akkor így megírjátok, és megy a timeout. Rip. Haló? Azt hittem, hogy azt ott nem tudjuk majd felvenni. Na. Arra vagyok kíváncsi, hogy van-e itt még... Van-e itt még... Van, hogy ne lenne, nagyon jó. Van itt még kérdőjel. Őrzött kincs. Zerikantermant. Hát ez nem is volt őrzött kincs, ez átverés, srácok. Ez átverés, hát nincs is itt senki. Na, megjött. A mocsári bula. Megjött a mocsári bula. Láttam videót amúgy, hogy alapból nem is akartak mindennek markert adni, azért lesz Kerige olyan, amilyen. Nem baj, nem baj, jó így. Ugye a felszállásnál keszeg fejére kell nézni, és hogyha keszeg feje benne van nagyjából a képernyő közepén, ahol egyébként az a prompt is van, hogy megüljem, akkor lehet ráülni. Move it. Wow. Azt a rohadt! De menő! Bár nem tudom miért... Wow! Miért táncoltak azok a kavicsok? Kicsit amúgy be is fostam.
Vérkard. Sose fejlesztetted ezt az érdem, de hasznosnak tűnik? Hát, van az a szituáció, amikor jól jön. Na. Run, Roach. Run, Roach. Ma is megnézhetjük a szobrokat? TikTokra már kiraktam. Ott megnézhetitek, én már oda többet nem megyek vissza. Ez milyen? Amúgy itt megbolondult a GPS, srácok. A lángszórós indít, szeretted? Én még nem próbáltam azt. De láttam, hogy minden youtuber azt ajánlja, hogy az nagyon jó. Szia, Berci. El. Azt mondják, el. Jó, hát akkor szia, keszeg. Csumi keszeg. Hát akkor átúszunk. Ez mindent leszed a levegőből. Tehát ez konkrétan vivent leszedett a levegőből, úgyhogy le lehetett szúrni. Stingy. Kegyetlen. Igen, mert ő úton tudja az utat, és ha árkobb bokron mész, akkor összeomlik. De nem. Ennél a... Tehát, hogy... konkrétan itt voltam a táborba, itt voltam az úton. És azt mondta, hogy menjek be ide, és akkor innen majd itt átmegyek itt, gondolom én. Nem tudom. Én ezt nem tudom olyan valid útnak elképzelni, hogy ez így működik. Persze meg lehetett volna nézni, de mivel itt ilyen nagy problémába ütköztem ennél a résznél, nem akartam itt alul átvágni. Nem hittem el, hogy ott tényleg át lehet menni. Az hol is van? Tehát ott valahol alulról. Szerintem hülyeség. De ha ti ezt megtettétek, és ez amúgy legit útvonal, hogy ott át lehet menni a pálya alján, akkor oké. Mi? Menjünk 600 métert? Na várjál csak. Majd 600 lábat. Oké. Úgy kéne varázsolnom, hogy a quick kasztal. Na. Szívás. Na. De miért nem nyomja el? Na végre. Nem értettem, hogy miért nem teszi le a csapdát. Amúgy ez a hátulütője ennek a buildnek, hogy... ha nem tudom letenni először a csapdákat, akkor nagy szívás van. Ez egy 4-es ellenfelek. Jó. Közben megütnek, akkor is leteszi? Nem. Olyankor megakad. De ez majd később jobb lesz. A Skellige kérdőjekről mi a véleményem?
Hát, hogyha PC-s vagy, akkor felteszed azt a modot, hogy ne sérüljön a hajód, illetve azt, hogy 9000-es legyen a táskád. És akkor GG easy. Amúgy az előző végigjátszásomban belekezdtem, nem nyomtam végig, de most végig akarom nyomni. Sejtettem. Látjátok, instant meghalt az enemy. Sejtettem, hogy valaki jönni fog hátulról. Laca, köszi szépen a 20 hónapot. Srácok, peregjenek a szegek Lacának. Köszi szépen a támogatást. Köszi szépen Dragosen. András, Hungrave, Szemánsz. De amúgy a... Ha nem vetitek meg a modolást, akkor oda fel lehet rakni, hogy ne sérüljön a hajó meg, hogy rengeteg lootot bírjatok el. Na. Oké, ott még van 3 kérdőjelünk. Nyomunk egy F5-öt közben. Aha, a chatre nyomtam az F5-öt véletlen. Úgy van, hogy ha nem tudtok mindent kérdélet megcsinálni, akkor az okkal van. Az okkal van, akkor érdemes azt majd kicsit később. Mert úgy van megcsinálva ez a terület, hogy később is ugye visszagyere ide. Úgyhogy... Ez okkal ilyen. Na. De itt, ha minden igaz, akkor... Akkor így néznünk kell. Nem? Itt kell? Nem, akkor meg kell ölnünk azt az utolsó elemét. Igen, ez majd a nagymesteri griff páncéllal nagyon jó lesz. Ami megnöveli 40%-kal a... izéjét. A területét az hírdennek. Ne is mondom, nagyon várom, csak hát az még... Az még legalább egy... Még ennyi gameplay, tehát az szerintem még egy 40 óra. Az meg annyit jelent, hogy szerintem az még egy 10 órányi... 10 órányi? Még 10 stream, ha nem több. Szerintem még több is. Szerintem még egy 15 stream, mire átmegyünk Blood and Wine-os területre. De annyit megígérek egyébként, srácok, hogy... Ha a Skellige-n nagyon sok kérdőjel marad, akkor azt ott hagyjuk, és akkor majd a végén visszatérünk rá. Na jó. Tehát ne azon múljon, hogy nem kezdünk bele egy DLC-ben. Most is amit igazából csinálunk az, hogy felfedezzük a térképet. Keresünk ilyen proximity questeket, amikkel előbb-utóbb úgyis találkoznék. Szerintem a legtöbb ember élőlény a Blood and Wine-t fogja mondani, hogy neki azt tetszik jobban. Freya harcosának vértje.
De ez azért, mert a Blood and Wine sokkal nagyobb DLC. Mint a Hearts of Stone. Ja. Na. Úgy tervezett, hogy meg lesz az összes acsi is az alapjátékban, és addig nem mész tovább? Nem. Nem akarom, hogy tehát hogy egyszer-kétszer belefér, hogy most éppen nyomjuk a kérdél gyűjtögetés, de nem akarom azt, hogy például Skellige-nél, mit tudom én, 10 stream azzal megy el egymás után, hogy kérdőleket gyűjtögetünk. Mert amúgy az gyakorlatilag úgy néz neki. Mondom, ilyen egészséges keretek között akarom ezt a dolgot tartani. És mondom, ahogy az előbb is mondtam, hogyha túl sok kérdőjel marad, akkor megyünk tovább DLC-re. De mindent meg fogunk csinálni, egyetlen acsi fog hátra maradni. Egyetlen acsit nem fogunk megcsinálni. Az pedig az, hogy a halálfutamon toljuk végig a játékot. Mert nem gondoltam, hogy az ilyen könnyű. Idézőjelbe könnyű. Mit érdik? Köszi szépen a 100-as sírt. Na. Hát hova lesz így a no hit run-om? Meddig terveztem ma streamálni? Hát általában a csütörtöki streamek azok este 8-9-ig tartanak. Come on. Ezt mondjuk elég, elég szívás volt. A szemétje. Na ez itt valami... Ez valami szívás ez a hely. Oké, halt. Oké, ott van egy kérdőjelünk, mindjárt azt megnézzük. Hú. Olvas figyelmesen, cimbora. Lady Caroline felkötötte magát. Tragikus szerelmi kapcsolat vagy ilyesmi.
Egy gánás udvarló megrabolta az erényét, a hasa kerekedni kezdett, és ez lett az eredmény. De ennyit erről, térjünk a lényegre. Segítettem előkészíteni a testét a temetésre, ne tudd meg, mi mindent tettek mellé a koporsóba. Több ott a kincs, mint egy kovéri sírboltban. Én mondom neked, nézni is sok volt azt a temérdek ezüstöt meg aranyat. Úgy hiszem, a mi eltávozott úrhölgyünk már nem igen veszi hasznukat a túlvilágon. Kettőnknek itt, és most viszont nagyon is jól jönne az elfajta segítség. Nem ártana tehát, mint némiképp megkönnyíteni a koporsót, hogy a sok drágaság ne menjen veszendőbe. A dolog úgy áll, hogy én nem tehetek az ügyben, te viszont szabad ember vagy, tehát ragadj lapátot és irány a lápi temető. Kezd ásni ott, ahová a népek a friss virágot hordták. Utána találkozunk és megosztozunk a zsákmányon. Az egyik fele a tiéd, a másik az enyém. Áll az alkú? Pauli. Megvan a forgó... szélkartechnika? Nincs. Pedig esküszöm az áldra húztam. Hatékonyabb griff kesztyű. És egy remek művű nyereg is jött. Köszi szépen a swag pergetést amúgy Lacának, és köszi még egyszer a támogatást, tehát Tiderni. Ó! Oh. Na szevasz, gargoyl! Az gond. Oké, itt van a gargoylnak a lootja. Gargoyl szív. Jó. És van még itt egy kérdőjelünk. Come on, Roach. Come on, Roach. Méghozzá 75 lépésére. Ó, hát egy place of power. Place of power. It's gotta be. És kaptunk egy képzettségpontot. Na. Nézzük akkor, mert most ugye megcsináltuk a griffes questet. Nézzük amúgy, hogy milyen questek vannak még. Macska iskola. Ez például hova akar minket elküldeni. Macska iskola ott van fönt. Na, ezt mondjuk nem is gondoltam volna. Wow! Azt gondolná az ember, hogy annyi szürke jelölés között csak észreveszünk ilyen menő lótakat, de nem. Wow, és ott van egy durva. Macskaiskora felszerelések. Ó. Oh. Az meg ott van fönt. Első rész? Hol az első rész? Az is fönt lesz. Farkasiskola? Hát az meg... Az meg Kermoren. Macskaiskola negyedik, az Skellige, ahogy látom. Uh-huh. Ez is Kermorája, mondjuk várató volt. Oké, okay. Griffiskola Skellige, Macskaiskola harmadik rész Novigrad. Az hogy 33-as, akkor
az, hogy 33-as, akkor nem is azt mondja, hogy hányas szinten tudod megcsinálni, kérdőjel. Ezt nem értem. Engem ezek nagyon megzavarnak a játékban. Meg tudod csinálni. Hogy ne tudnád megcsinálni? Meg tudod csinálni a 29-et, meg a 34-eset is. Én is harcoltam egy nem tudom 30 akárhányas szörny ellen. Meghalt. Jó, oké. Tehát van Novigrad, van... És van egy Veleni. De a Veleni az szerencsére... Ott van fönt. Jó, igazából arra voltam kíváncsi, hogy kincsvadászát az úgy van-e itt most? Aha. Veleni küldetéseink még vannak? Jó. Jó, hát igazából... Én azt mondom... Szánhatnánk most az időt arra, nem tudom ez most mennyi idő lesz, egy fél óra, hogy itt ezeket a kérdőjeleket még megcsináljuk. Meg visszamegyünk még ahhoz a kettőz. És... utána megyünk följebb. Move it! Oké, az világos, hogy megcsináltad, maximum nagyon nehéz lesz. Hát akkor mi a kérdés, Szevánsz? Kis szinten is kaphatsz magas küldítés, akkor tudod, hogy az szívás lesz. Mi az, ami összezavart téged? Pararapá, pararapá, papapá. Pam pam pararapam. Bolond medve. Pararapam. Hát mondjuk ha ez a küldetés eltűnik, mert tovább mész, hát akkor teljesítetlen lesz. Mai sztori hol akadt meg? Sehol. Ez a második stream, hogy nem csinálunk story mission. Na lőd már el, na végre. Gyere a pucihoz, azt mondta. Megyek, tessék. Nincs most már több kedvem várni. Pocsolja rakpart. Tetszik a nevük. Na. Lehet, letehetnéd kint a rúnát, te meg bemész lootolni. Az a gond, hogy nem engedi, mert akkor ilyen harci állást vesz fel a Geralt. Ha tudnám, hány banditát bír még el a rakpart. Geralt, kösz mindenért. Na. Hát itt is amúgy be lehetne nézni a házakba. Lehet, hogy találnánk valami érdekes feljegyzést. Legutóbb az egyik parton történt már ilyen. Hoppá. Na, tessék. Mégiscsak megnézte. Tehát egy legendás loot volt itt a ládában. De miért rakják be ugyanazt az árust? Farewell. Lehetnének más árusok is.
és akkor ők adnának fat lootot nekünk. Jó. Öt aranypénz, srácok. Öt aranypénz. Very big. Vízes palack. És ennyi. Freak. Érted? Azt mondja, hogy freak, de én szabadítottam fel a falut. Na. Út mellék, szörnyfészek. Itt van még kérdőjelünk. Legyen a bal oldali először, majd a jobb oldali először, és akkor megyünk balra. Nem tudom, hogy mennyire fogunk tudni gyorsan haladni. Mert vaják? Hát de hát én segítettem rajtuk. Egy kis tiszteletet! Nem kérek sokat, csak egy kis tiszteletet. Úgy, itt valami nagy darab száldogál. Rejtett kincs. És úgy néz ki, hogy ezt a helyet mi már átnéztük. Aha. Ó, oh, az gond. Ez... Úristen. Ez itt valami kemény. De miért nem váltott át? De az milyen távolsági támadásom ott? Azt láttátok? Az RTX jó-e? Persze. Ha... negyedik generációs Nvidia kártyádon, akkor jó az RTX. Ja, meg ha a DLSS-t használsz, persze. Elke, drágám! Hána az Istennek, hogy a népek úgy hisznek bennünk. Kétszer is hasznát láttuk már ennek. Először akkor, amikor elloptuk a templomi ezüstöt. Senki se figyelt rám. Kivernék kockáztatni. Amúgy, bocsánat, még ezt közbe kell szólnom, tehát hogy a negyedik generációs Nvidia kártya csak akkor kell, hogyha 1440p-be vagy 4K-ba akarsz játszani. Először akkor, amikor elloptuk a templomi ezüstöt. Senki sem figyelt rá. Ki merné kockáztatni, hogy a szent hely meggyalázásával magára haragítsa az égieket. Aztán mikor a zsákmányt a romok közé rejtettük, amiket állítólag megátkoztak a tündeistenek. Senki nem megy a közelükben, még rájuk nézni se nagyon mernek a helybeliek. A kincset igazából dúdosni se kell, jobb helyen van ott, mint a Vivaldi bankban. Az éjszakát az erdőben töltjük, aztán belovagolok Novigrádban, hogy vevőt keressek rá. Gazdagok leszünk. Elke, gazdagok! Akkor majd dobok valamit a persejbe én is, hogy hálát adjak az égieknek a babonaságért és az ostobaságért.
Hoppá. Neked is megeszi az RTX a gépedet, Spimi? Nekem is, úgyhogy én el is engedtem. A tünderomok épp oly veszélyesek, amilyen gyönyörűek. Ennek ékes bizonyítékául szolgáltak azok a tetemek, akikre Geralt bukkant velemben egy ilyen épületrom átkutatása közben. Az egyiknél némi feljegyzéseket talált. Kíváncsiságának engedve Geralt kihajtotta a pergamentekercset és olvasni kezdett. Ja, akkor felmegyünk. Az nem jó. Az nagyon nem jó. Ja, nagyon szép lett a játék. Hát a legtöbb dolog, ami jött az RTX-en kívül, az főleg a moddereknek az érdeme. Kár, hogy az RTX-et azt így nem tudom élvezni, pedig amúgy nagyon, nagyon szép a játék. Na, nyomunk egy elfötöt, és akkor megyünk még tovább. Azt a rohadt. Hát itt halunk amúgy. Mod. Oké. Megéri az 1440p a 1080p helyett? Persze. Még a 4K is megéri, ez egy olyan dolog. Tehát ha a pénzt helyzet engedi, akkor megéri. Az olyan dolog, hogy ami a 1080p-n egy pont, az 1440p-n egy ház, és 4K-ba pedig látod, hogy a ház ablakán éppen egy pár csókolózik. Igazából, ha nagyon könnyen meg akarjuk fogni ezt a dolgot, akkor ezt így kell elképzelni. Amúgy öljük meg. Nyomunk egy meditálást, és öljük meg.
Hát most nagyon rossz volt a kamerakezelés. Mármint, hogy tőlem. Azért még így is 8 szinttel nagyobb nálam a griff. Faster. Hát nem tudom. Igazából nem kell harcolnunk velem. De arra voltam kíváncsi. Itt egy barlang. Ó, és akkor jó. Ja, persze meg lenne, de most nincs kedvem hozzá, nem quest. Micsoda zenét kaptunk. Ugye ez a Siri után nyomozós barlang. Akkor most már értem, hogy miért mutat portálokat odalent. Jó. Na, hova akarunk menni? Ja, hogy oda. Jó. Nagyon tetszett amúgy a muzsika. Király volt. Idegesítő az agri. Csak meg kéne ölni. Na, nem adnak sok X-ét, max a loot, vagy a trófájuk, ami így érdekes. Azt mondta, kurva, kecsketöcskölő. De... Nézd meg. Fosztogató íromány. A múlt héten hármasban támadtunk egy magányos utazóra. Olyanféle gyáva Cenknek nézett ki, aki a baj első jelére a gatyájába rondít. De a látszat néha csal. A genya kardot húzott, elcsapta az egyik fülemet és vágott egy második segget Olaf hátsójára. Meglévőre merőlegesen. Ivart a markolattal kúrta a homlokon, azóta is szédül a csóri. A végén lenyomtuk persze, a túlerővel nem lehet cicózni, de csak pár érme volt az erszényében, meg egy részgyűrű az ujján, semmi más. Jókor átbuktunk a dolgon. Többet költöttünk felcserre annál, amit a kurafitól elszedtünk. Olaf mondta is, mi a nyavajának bajlódunk eleven utazókkal? Az arany szó szerint itt van a lábunk alatt, a régiek sírjaiban. A hullák nem védekeznek, így a sérülés veszély elenyésző. Nem kell egész nap várni, hogy valaki arra vetődjön. A sírokban hullák tucatjai várnak ránk, takarosan feliratozza, mint zöldség a standon. Átgondoltuk a dolgot, és arra jutottunk, hogy Olafnak igaza van. Szóval holnaptól felhagyunk az útonállással, és sírrablóként keressük tovább a boldogulást. Ja, jól néznek ki a trófák. Új, és kaptunk is questet. A holtak nem védekeznek.
A temetők óvatlan látogatóinak átmeneti ott tartózkodásból könnyen végleges lehet, a holtak nem mindig szeretik, ha nem nyughatnak békében, a nekrofágok pedig sosem szeretik, ha táplálkozás közben zavarják meg őket. Egy alkalommal a Witcher egy csoport ilyen rosszul felkészült, vagy pusztán balszerencsés temető látogatókból akadt össze. Az egyiküknél valamiféle feljegyzések voltak, engedve a kíváncsiságának, meg kell valljuk be, amúgy se volt éppen jobb dolga, Geralt neki látott kibetűzni a hevenyészet sorokat. Hát, hogyha az eszközeim listába látsz PS3-at, akkor PS3-mal játszom. Így van. Hős, mi? Azt mondja. Dammit. Na, hát mindjárt meghalunk. Csecs azt mondta. Az eszközök lista? Hát, akkor ezek szerint nem olvastad a leírást. Minden hasznos info oda van írva. Így van, egyébként Szemáz megválaszolta neked a kérdést. Meg csak vicceskedtem. Csak süsű, szia! Szevasztok, srácok! Ez a harcéri zsákmány volt? Mi volt a quest, amit megcsináltunk, srácok? A holtak nem védekeznek. Köszi. Kiderült, hogy a holtak kirablása nem olyan aranybánya, mint ahogy Olaf és a legénysége képzelte. A Witcher azonban szép kis hasznot húzott a munkájukból. Jó, köszi szépen! Na gyerekeszeg, megyünk tovább. Na, srácok. Azt mondja, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kérdőjel van még itt, meg ott 2. Meg ott van még egy. That's it, Roach. Legyünk itt a parton, hát ha úgy könnyű oda eljutni. Aha. Ja, ott vannak, most már látom őket. Mocsola! Gyertek, jó lesz. És még van.
Mocsolád, igen. Alsó, meg felső mocsolád. Hát ezek hányan vannak? Végtelen respawn? XP farm? Gyere, gyere! Ott is van. De folytó lidérc agyat dobott. Hát amúgy rokonok. Ők rokonok. Valamilyen rémlik amúgy nekem ez a ház. Hoppá! Egy kard. Ott már mutat enemit. Na, ez egy hadi zsákmány. Nyomok mindjárt egy macskát, és akkor jobban látunk. Nem nyomunk macskát. Macskát elhasználtam volna. Azt hittem, hogy ez regenerálódik. Ez most fura. Arra kellett volna elnézni. Ó. Ó. Please. Nem akarta megvizsgálni, pedig amúgy szerettem volna hallgatni, hogy Geralt mit mond erre. De ez azt jelenti, hogy Witcher felszerelés van itt a hajónál valahol. Úgyhogy mindjárt jobban körülnézünk. Bizalat nem beszél nagyon béna Geralt. Én azt hittem, hogy ennél menőbb. Na. Az, mert most már kiderült, hogy nem oldalt kell. Aha, látom, akkor itt megyünk le. Aha, lehet a víz alatt tölni. A víz alatti kombat az nagyon egyszerű és unalmas. Lősz egyet az íjaddal és instantől. Thank you.
Van poti amúgy arra is, hogy tovább tudja víz alatt lenni. Ja! Vágesz. Vágesz. Szerintem gyártottunk is amúgy olyat. Ja, az az. Az orka. Aha. Szerintem először oda megyünk. Szia, Adria második. Mi újság? De jól néz ki most ez a táj. Így, hogy végre nincs csúnya idő. Jaja, nagyon, nagyon szép a játék. Huszonnyolcas enemy koponyás. Sziasd darád! Főtt tojást irítósál. Jó féle, jó féle. Jean! Gyere haza hozzám, könyörgöm! Minden nap ijesztőbb az előzőnél. Egy idegen férfi leselkedik a ház előtt. Engem figyel. Fegyvere van. Attól félek, tud valamit az elrejtett kincsekről. És csak az alkalomra vár, hogy megszerezze, ha beéri ennyivel egyáltalán. Emlékszem, mit írtál korábban, hogy nem hagyhatod el a posztodat, hogy tartoznak a véreddel, és ha nem várod meg, hogy kifizessenek oda a pénzt. De mi akarsz lenni inkább? Gazdag özvegy? Vagy nincs talán férj? A te helid. Ez is koponyás küldi. Na, csak megtelt Gerált. Kell nekünk egy keszeg. Hát amúgy el kéne adni a dolgokat. El kéne adni a dolgokat, srácok. Nagyon sok minden van nálunk. 224. Hát igen. Mi mit toltam? Jaj. Felvágott a svaja spiritos retekkel, paradicsommal és paprikával. Nem tudom, hogy csalitos végen el tudunk-e adni bármit is. Hát ez így szívás. 5 kérdőjel vár ránk. 5 kérdőjel vár ránk. Szia, Krisztina! Szevasztok! Jó, hát átmegyünk. Átmegyünk oda a túloldalra.
De jól néz ki, basszus. Szia, kék hölgy. Pápá. És boldog szülinapot. Ha csak nem tegnap volt. Pam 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 pararapam. Na ezt figyeljétek. Ezt a kombatot. Ezek kanibálok, srácok. Kanibálokkal eddig még nem is találkoztam. Hey! Na és mit lehet náluk lootolni? Jobb itreket olaj. Azt nézzétek. Megyek! Megyek! Megölte? Megölte a kanibált. Mocsola! Hogy volt merszed? Várjátok, itt most valami történt. Párarappa, párarappa, pam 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 pam, párarappa. Na. Már egy csomó folytólidérc agyunk lesz amúgy. Igen, nekik ez volt a reggeli menü. Ha esetleg kérdés lett volna, hogy na vajon a kaniváloknak mi volt a menü? Aha, tehát akkor ezt a helyet átnéztük. Na. Az ott egy kicsit fura volt. Fél szemmel láttam, hogy itt valami fura történt Geralttal és a lóval. Na, most olyat fogunk csinálni, amire nem vagyok büszke. De hát tele van. Tele vagyunk. Most azt fogjuk csinálni, hogy el fogunk menni fast travel-lel erről a helyről. Pam pam pararam pam. Na hát, mondjuk menjünk ide föl a kikötőhöz, és akkor nézzük meg a felső Oxenforti kovácsot. Nincs-e plusz súly főzeten? Nincs. Just you wait. The witch hunters will see to you. Forgive me. Mindjárt odaérünk. Ez roleplay mod. Mindjárt odaérünk. Long live Radovid. Rossz gombra nyomtam rá. Actually do have a special order for you. Legyen az ár szerint rendezés.
Jó, 2000 pénze van, amúgy ez nagyon jó. Na, már is van egy csomó helyünk. Szerintem le fogjuk rabolni ezt a kovácsot. Lovasság, 2 lovassági csizma, az egyik 12-es, a másik 14-es. Jó. Az a hárvál, az jól néz ki. Vannak itt nagyon jó pallosok, azt nézem. Van 2 azúrharagunk, az egyik 13-as. Hát én úgy látom, hogy ezen a 13-ason sokkal jobbak a statok. Mondtam, hogy leraboljuk ezt a kereskedőt. Na, amúgy azt nem gondoltam, srácok, hogy modok nélkül is ennyi pénzünk lesz. Nem. Modok nélkül is ennyi súlyt elbírunk. Hát nem tudom, akarok-e ilyen rúnákat. Axi rúna, árd rúna. Amúgy annyira nem akarok. So long. Na. Ugye most az jöhetne, hogy elpakoljuk a lootjainkat, de... Csináljuk meg. Ez se szép, ez se lesz szép, srácok. Csúnya fast travel-ok. Addig csukjátok be a szemeteket. Ilyeneket nem csinálunk. Itt a Jánter csatornán nem fast travel-ozunk. Ja, sok mindent el lehetne adni. Legtöbb dolog a pajzsok, meg a fegyverek. Körfejszel, 2 is van belőle? Aha, tehát akkor a 22-es megtartjuk. És az is ott törfejsze lenne? Aha, azt is el lehet adni. Ja igen, lószerszámokat is el kell adni. Mármint, hogy át kell rakni. Ködány bónusz arany. Szörnyekért bónusz tapasztalati pont. Jó, azt meg azt a verseny szemellenzőt, azt meg el lehet adni. Ja. Na, hát még lehetne rendezni az inventorin, de most igazából a kérdőjeleket csinálnám. Ez csak ilyen vész inventori rendezés volt. Nem szoktam gyűjtögetni a fegyvereket, meg ruhákat, csak a narancssárgákat, de azokból csak a ruhákat adom el. Uh-huh. Én narancssárgát gyűjtök ugye mindent. És csak a duplikáltat adom el. Amiből ugye egynél több van. A plusz izé, felesleget azt eladom. Na várjunk. Oda akarunk menni. Ja, akkor megyünk oda, mindegy. Én szeretem megcsodálni a kardokat, meg a páncélokat. Jól néznek ki a játékban.
Wow, milyen kivégzés nyomott. Szia, Panka! Szevasztok, skacok! Amikor csak egy random megbízásból kapok, általában nem tartom meg. Kiált olyan. Wow. 296 pénze van. Ja, a törf fejszel ilyen keveset érne egyébként is. Neked a végére már nagyon tele volt a láda. Wow. So long. Azt mondta, hogy help me, I'm stuck. Why are you crying? Miért sírsz? Egyesem az erdőbe ment megnézni a csapdáit, és nem jött vissza. Something must have happened. Heard him scream, but was afraid to go there myself. Sajnálom, nem segíthetek. I'll go to the woods, see if I can find him. Thank you. I've coined. Van pénzem, megfizetlek, és akkor ad 10 koronát. A szerelem sötét verem. Velemben barangolva Geralt egy keservesen síró nőre bukkant. A nő elmondta, hogy a jegyese bement az erdőbe, hogy a csapdáit ellenőrizze, de nem jött vissza. Ő pedig a legrosszabbtól félt. Geralt megmutatta és megígérte, hogy megnézi, mi történt a szerelmével. Egy pillanat, már is nézzük. Ja. Szóval néha random berezeg a kontroller, olyan furi. Another track. Újabb nyom. Tehát egy nyomot se találtunk Geralt. Eddig. Kutyákok, ebek, gyertek! Vele mi van? Won't have good news for nem jó írt viszek az asszonynak, a vadkutyák ölték meg az emberét. Hát ez gyors volt. Ez nagyon gyors volt. Nem találtad meg? No, I did, but. Nay, don't say. Hagyd, ne mondj semmit, látom az arcodon. Itt a pénz, tessék. Please, take this coin. Nem fogadhatom el. Can't accept this coin. Sajnálom, hogy nem tudtam élve visszahozni. Sorry, I wasn't able to bring him back alive.
Might I at least holttestétán elhozhatom? Wouldn't advise it. It's dangerous. Nem javasolja, mert veszélyes. Go anyway. It's near his snares. Thank you. Farewell. Egy XP? Na, 54 XP. Ha elkérjük a pénzt, akkor 20 XP-t ad, és 40 pénzt, ha meg nem, akkor pedig 60-at ad. Szia, Nakrom! Most vettem észre, hogy elindultam úgy. Tehát amúgy meg lehetne nézni, hogy mit csinál. Hogy tényleg oda megye. Kicsit se creepy mi. Ah, it's you. Greetings. Ennyi. Jó, hát akkor ennyi. Szia, Kiyoshi sama. Hogy haladunk? Jól, jól. Faster. Én azt mondom, hogy jól haladunk. Szépen tűnnek el felé a kérdőjelek. Amúgy rossz fele megyünk, most látom. Hurrá, a kalózok kalózokat legyőzték. A hajóépítő dokban újult erővel folyik a munka. Tapasztalt hajóácsokra van szükség azonnal. Akik beállnának, keresik a hajóépítők pallériát. Felkiáltva el Witcher 3 listát, meg tudjátok nézni, hogy hogy állunk a játékban jelenleg. Az elmúlt két streamben a sztorival egyáltalán nem haladtunk. Ezek a kanibálok miért nem támadtak rám először? Oszta! Durva, hogy mennyi kanibál van itt. Nem is emlékeztem már rájuk. Az komoly. Azt amúgy kb. Nulla lootjuk volt. Kondile. Megölte! Igen, meg elolvassuk, hogy mit írnak erről a helyről. Ez a falu egyszer s mindenkorra eltöröltetett a föld színéről. Lakója szó szerint iszonytató mészállás áldozatául estek. Mészállás, persze. Volt náluk csirkés szendvics.
Persze. Persze. Csirkés. Igen. Biztos csirkés volt a szendvics. Azt nem szerettem, hogy van pár olyan jelzőtábla, ahol újjelen születnek az elemek, és ha odaérsz, egyből fájdba vagy. Ó, aha. Azt hogy átszúrták a nyakánál, szegény asszony? Ki kell tapasztalni istok, hogy melyek azok a jelzőtáblák. Tir Tohair Penge. A Tir Tohair Penge jól néz ki, ha emlékeztek majd rá. Amúgy megmutatom most. Tehát, hogy ez rohadt jól néz ki ez a penge. Mert hogy ilyen lyukacsos. Ilyen lyukacsos a penge. Dragon Age Inquisition nyomod? Na, jó szórakozás az Anakron. Húha. That stench. Gyertek, kanibálok! A vér még meg sem száradt. Hú, na itt most azért van loot. Sereketőt mikor a tervezem? Hát, szerintem nem idén. Szerintem nem idén, bár ki tudja, meglátjuk. Az egyet mindenféleképpen az előtt szeretném, mielőtt még jön a remake. Bár nem hiszem, hogy ott 100%-olás. Enne. Megboxoltuk a kanibánt. Jó. Na, hát elvileg srácok, most, hogy ezt itt megcsináltuk. Ilyet a kérdés, hogy olyan ki az az Esti? Na gyere. Eszeg. Nem jön. Át kell mennünk a világ túloldalára. Mert hogy itt elfogytak a kérdőjelek, ott viszont még van. Azt a kettőt meg kell csinálnunk, illetve ott van még egy harmadik. És akkor ezzel a résszel megleszünk. Úgyhogy oda elmegyünk, és méghozzá úgy, hogy megnézzük, hogy igaz-e az, hogy alul át lehet menni. Move it. Mivel nem válaszolt a King's Wains, ezért mondom, hogy a 100% a terv. Ami külön van, azt nem tudom most megcsinálni. Azt azért engedtem el.
Igen, a 120% a tervvonal. Balra el kéne. De hát mondom, balra el kéne menni, és így keszeg elmegy jobbra. Van baj. Na jó, hát amúgy nincs semmink. Meghalunk. Jó, ezt elengedjük. Na csumi! Tetszik, hogy így ráfordul a kamera. Hol is lehet átmenni? Ó, még lejjebb, jól van, hát akkor megyünk még lejjebb. Gyere, keszeg! Gideon! Jaj... Igen, nagyon furcsa a közlekedés, mert amikor kombatba kerülsz, akkor a kamera mindenféleképpen az enemire áll rá, és így nem tudod azt mondani neki, hogy nem, nem az enemivel akarok foglalkozni. Most meg megállt, keszeg egy helybe. Így nyomó, hogy menjünk tovább, és így megáll. Ha valakinek esetleg kérdés, hogy miért nézzük mindig a földet, amikor lovagolunk, így, most, mert a játék szerint ez az alapbeállítás, hogy azt nézzük. Nagyon rossz. Na, elvileg, hogyha most a GPS-t követem... Ja, mondjuk a GPS nem azt mondja, hogy hova... Jó, a GPS most nem fog segíteni. Sorry. Úgyhogy meg kell néznünk kézzel, lábbal. Na, tehát elvileg... Szerintem ez hülyeség. Nyomtam egy mentést. Elvileg... Itt... Át lehet menni alul a pályán. Mármint nem a pálya alatt, hanem a déli részen át lehet menni. Szerintem meg ki fogja írni, hogy pálya széle amúgy. Run, Roach. Na hát, igen. Any shortcuts? Gideon. Oké. Jó. Tessék. Azt mondta, hogy itt át lehet menni. Oké. Okay. Ezért mondtam, hogy ez hülyeség. Ezért mondtam a srácok, hogy ez baromság. Jó. Tudjátok mit? Adunk még neki egy esélyt, de szerintem továbbra is baromság. Bár így már kezd legítnek tűnni a dolog.
Például lóval már nem lehet felmenni. Azt hiszem, itt is meg fogjuk kapni. Jó, hát szerintem így sem fogunk tudni tovább menni. Na, hát igen. Tehát a GPS azt mondja, hogy menjünk föl, de amúgy nem lehet. Na jól van. Igen, ez meg itt konkrétan a pálya széle. Na, ezek szerint hülyeség volt az, hogy át lehet ott menni. Use a portal about now. Na. Ez egy undi terület. Hát megnéztük. Megnéztük amúgy, srácok. Hát nem lehet átmenni. Én megnéztem nektek. Ha esetleg ti próbált agyalnátok azon. That's it, Roach. Jók azok a lóversenyek. Pam parapam. Rapapapam parapam parapam. Come on, Roach. Hú, ez, hogy a földet nézzük, ez nagyon idegesítő. Szia, élőlény, köszi, hogy itt voltál. Pápá. Romba dölt bástya. Au. Klop szem. Azért ez a Küklopsz is kemény volt. Gvihír. Remek mívű medve páncél. Wow. Wow!
Mennyire király. És mit írnak amúgy ide? Gárdik király uralkodása alatt épült őrtorony, mely az első nilfgaardi háború alatt dőlt romba. Nice! A Sevas Wyvern! Na gyere ide! Baj van, Wyvern? Kicsit beestél a föld alá, de semmi gond. Maha Kami nadrág. Na. Srácok. 10 000 pénzünk van már. És van még egy kérdőjelünk. Ha elmennék oda, akkor felevésbe merülhetne ez a rész. Amúgy mennyire jó ránézni már erre, basszus. Azt látod, hogy... 4 kérdőjele van a térképen. 1, 2, 3, 4, így van, 4 kérdőjele van a térképen, és minden más szürke. Bizony. Elképesztő. A kind gesture. Obi. Nagyon-nagyon szépen köszönöm a 4-20-asát. Köszi szépen a támogatásodat. Meg akartál zavarni? Hát, hogyha ez a Wyvern csata hosszabb életű lett volna, akkor szerintem sikeresebb lett volna, de így is talált. Köszi szépen amúgy, Obi. Scary Game milyen jó lesz ránézni? Hát igen. Artfilm Collector, ja, hát ott. Majd ott. Arra gondoltam amúgy, hogy befejezzük itt a streamet, de az a kérdőjel, azt ott még csak el kéne tüntetni. Ha a csata hosszabb életű lett volna, az én mesém is tovább tartott volna. Ahogy mondod, Honor. Na most mi van itt, nem lehet felszállni keszegre? Move it. Na, viszont ezeket a részeket valószínűleg most látjátok amúgy utoljára. Természetesen amúgy fogunk még erre jönni, de hogy ennyit, mint most, nem valószínű. A veleni résznek ezzel a streamer így vége is. Na, találtunk egy keresztutat. Pararam, pam, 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 pam. Kivéve akkor jövünk vissza, hogyha a kis listám azt mondja, hogy itt még vannak küldetések, és én nem vettem észre. Azt még így át kell majd néznem, srácok. Hogy ugye mindenünk meglegyen. De így most az alapján mondom ezt nektek, hogy megvagyunk, hogy így a térképen semmit nem látok. Mindenkivel beszéltünk. Ilyen proximity küldetések maradhatnak, amik ugye akkor jönnek elő, hogyha éppen arra jársz. A sztoriban hol tartasz? Felkelt el Witcher 3 lista, ott meg tudjátok nézni, hogy melyik küldetéseket csináltam meg utoljára. Pirosak a main questek. Egyébként Novigradban járunk. Dandelion nyomában.
faster. Már pedig oda kell mennünk. Az megvan, hogy keszeg elpusztult. A következő keszeg, akit ide hívunk, ő már nem ugyanaz lesz, akit ti megismertetek. Eltűnt a minimapról. Szegény keszeg. Andarom. Na, hé, na. Olvasom itt a chatet, azt beletrolkodsz? Hogy volt merszed? Megkarcolt kulcs és értékes őskövület és szerintem már meg is találtuk a kincset. Ez amúgy valami új quest, vagy ez valami új dolog? Nekem ez a rész, ez nem rémlik. Oké. Megkarcolt kulcs. Hát ez elég érdekes ez a hely. Egy pillanat, srácok. Ez volt régebben is? Itt... Ezen a szigeten van a láda, amihez az a kulcs tartozik? Most meg kell néznem. Amúgy Bird Islandnek hívják a szigetet. Treasure on Foggy Island.
Talált kulcsot, igen, de nem találja a treasure-t, mert hogy a nyomok sehova vezetnek, és mondta más, hogy nála is ez volt a gond. Elvileg itt kéne lenni a chestnek. Jó. Na. Azt mondják, hogy itt kéne lenni a kincsnek. Itt. Tehát itt kéne lenni a kincsnek. Ott van. Jó. Megvan. Nem láttam. Megvan a kincs. De semmi értékes nem volt. De amúgy csak a nyomokat kellett követni. Még várod, hogy legyen normális gépen? Na, mi az, amit nyomni akarsz, parfüm kollega? Köszi szépen amúgy Lost My Head. Az infót. Nekem ez a terület abszolút nem rémlett. Na, most, hogy ezzel amúgy megvagyunk, ráment egy 5-10 percünk. Legalábbis az, hogy ide jöjjünk, meg itt körülnézünk. Elmegyünk egy városba. Elmegyünk Oxenfoldba. Ne itt a semmi közepén hagyjuk abba a játékot, nem igaz? Addig is. Most olyan jó idő van. Megcsodálhatjuk, hogy milyen szép a táj. Move it! Come on. Milyen morcos volt Geralt alatt, hát akkor mondta, come on! Lehet azt mondta, hogy Kálmán. Come on, Roach. Szevasz, bonszáj. Oké, jó fele megyünk. Az új csatakiáltás ezennel Kálmán. Azt mondta, Kálmán. Mindjárt néznem kell újra, hogy merre kell menni. Jó, most jók vagyunk. Jók vagyunk, nagyon jók vagyunk. Erre kell menni. Igazából nekem már az is jó, hogyha mondjuk a hídon megállunk. Na. Szuper. És már új is a muzsika. Hát az a nagy helyzet, srácok, hogy sajnos nem sikerült elérnünk a 18-as szintet. Ha a 18-as szint meg lett volna, akkor most már az új Griff armoromba feszítenék. Griff
fegyverekkel. Nincs trófea egyáltalán a lovónkon. Mi a manó? Hát ezt majd ki kell javítanunk. De nem így van. Viszont, ami összejött, az az, hogy csináltunk questeket, megbízásokat, még azok mindig maradtak Novigradban. Novigradban? Velemben. Tehát, hogy még három questünk még mindig van, amit így lehetne csinálni. Szerintem ezekkel fogunk legközelebb kezdeni, de... Meg még van egy kincsvadászatunk is. De... Sikerült összehoznunk ezt. Azt, hogy itt már nincsen kérdőjel lent. Hogy itt már nincs kérdőjel. Itt fönn még van, de lent, ha megnézitek most így a térképet, így, pont kitakarom a felső kérdőjelet, itt most minden megvan, leszámítva ezt, ahova majd később tudunk csak menni. Ennyire be lehet zoomolni? Wow, azt hittem, hogy ez bug. Szóval, hogy ezt az egy kérdőjelet leszámítva, mindenünk megvan. Mindenünk megvan. Bezony. Így néz ki, a 100%-oljuk felent. Most már csak a novigradi Oxenfurti terület maradt. Látjátok, hogy még van 5 hirdető tábla, amit el kell olvastunk, és van, hát azért jó pár kérdőjel. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ez legalább egy 20-30 kérdőjel, ami itt még lesz nekünk. Ennyi maradt hátra ebből a területből. És a világtérkép, csak mondom, még Skellige-re visz át minket, és azzal vége a játéknak. Meg még van Kaer-Morhen, de azzal már vége a játéknak. Tehát Skellige, és Kaer-Morhen, és ennyi. Van még Tusan. Van még Tusan, de az már DLC. Szóval jól látjátok, az egyik pálya nagy részét már megcsináltuk. Úgyhogy így tartunk jelenleg. Remélem, hogy tetszett nektek a mai vicserezés is. Hamarosan eljön az, hogy folytatjuk a játék sztoriát, viszont tényleg kérdőjeleket akartam csinálni, meg elhagyott küldetéseket, hogy minél több questtel meglássunk, hogy minél közelebb legyünk a 100%-hoz, mert tényleg jelenleg a küldetésünk, ami jön, a kölyök nyomában, és az azt követő, a Ruvengrove kincse, az már olyan, hogy azok már teljesíthetetlenné tesznek questeket. Ja. Ja, úgyhogy... Hát ennyit már a Witcherről. Remélem, élveztétek, skacok.